Tisztelt vendégek, hölgyeim és uraim! Az ivóvíz használat során keletkezett szennyvizet el kell vezetni, és meg kell tisztítani annak érdekében, hogy ne szennyezze a környezetünket. Sok felszíni ivóvíznyerőhely szennyeződött el véglegesen azért, mert a szennyvizet tisztítás nélkül engedték a talajba. Élővizeink, különösen a tavak ökológiai egyensúlya bomlana fel, ha tisztítatlanul folynának bele a szerves anyagok mellett kórokozókat és különféle szilárd szennyeződéseket is tartalmazó szennyvizek. Felhasználásaink egy részénél a szennyvizeket különböző átmérőjű csatornák rendszere gyűjti össze és vezeti a szennyvíztisztító telepekre. Ahol a domborzati viszonyok megengedik, ott gravitációsan áramlik a szennyvíz. Sok esetben szennyvíztermelőkben elhelyezett szivattyúkkal kell a megfelelő nyomást biztosítani a szennyvízcsatornán belüli áramláshoz. A beruházás eredményeképpen egy új korszerű és megfelelő kapacitású szennyvíztelep is épül, létesül, mely biztonságosan kifogásoktól mentesen működtethető. Történik ez a KEOP 1.2.2 per B per 10 2010 0033 azonosító számú, többet nem fogom mondani, azonosító számú Pocsai Eszter víziközmű társulás fejlesztési projekt című pályázat jóvoltából. A projekt előkészítése érdekében még 2010-ben megkezdődtek a beszerzések, 2010. május 6-án elindult a vízjogi létesítési engedélyes tervek előkészítő, valamint az engedélyezési eljárás lefolytató vállalkozás és megvalósíthatósági tanulmány készítő. 2010. május 19-én pedig a közbeszerző kiválasztási eljárása. 2010. júliusában a megbízási szerződések aláírása kerültek, a felsorolt tevékenységek végzése megkezdődött. Pocsai Eszter víziközmű beruházási társulás pályázatát a közreműködő szervezet 2010. október 8-án fogadta be a támogatási szerződés megkötésére. 2011. augusztus 2-án került sor Pocsai Eszter víziközmű beruházási társulás 2010. május 9-én írta alá a településeket érintő kivitelezési szerződést. A projekt nettó összköltsége 1.877.507.379 forint, melyhez kapcsolódóan megszületett azon kormányhatározat, mely alapján a projekt többlettámogatást is jóváhagyta. A támogatás intenzitása 94,8834%-ról 100%-ra módosult. Így támogatásként a társulás 1.877.507.379 forint vissza nem térítendő összegként nyert el. Az ajánlattevők értek a rész ajánlattétel lehetőségével, így 2014. május 9-én sor kerülhetett a kivitelezési szerződés aláírásra a nyertes vállalkozások, ügyvezetői és a társulás elnöke között. A szennyvízhálózat kivitelezését az Emplén Kő-Kelet-Magyarország építőipari fővállalkozó és Bányászati Kft., a szennyvíztisztító telep építését az OMS Környezetvédelmi Kft. Nyerte el. A Pocsai Eszter víziközmű társulás fejlesztési projekten belül a hálózatok műszaki átadás átvételi eljárása 2015. október 30-án zárult le. Elkészült 1474 darab bekötés, 2 darab házi és 14 darab hálózati átemelő. A bekötővezetékek mennyisége elérte a 14 000 folyómétert, a gravitációs rendszerű vezeték meghaladta a 28.600 folyómétert, emellett elkészült még közel 5000 folyóméter nyomóvezeték is. A pocsai és esztári szennyvízhálózat közel 1,3 milliárd forintba került, a kivitelezőnek 24 hónapig kell a szavatossággal kapcsolatos problémáknál helytállnia. A szennyvíztisztító telep műszaki átvétele a 6 hónapos próbaüzemmel együtt szintén 2015. október 30-án napon zárult le. Az elkészült fejlesztés napi kapacitása 350 köbméter. A Pocsaj közigazgatási területén elhelyezkedő telepen elkészült többek között egy 350 köbméteres tisztítókapacitású műtárgy, amelynek része a levegőztető, az utóülepítő, a fertőtlenítő és a tisztított szennyvíz átemelő medence.
Felépült 3 darab technológiai épület, a kétszintes összesen 32,4 négyzetméter hasznos alapterületű gépi rácsrendeltetésű, a 86,41 négyzetméter technológiai rendeltetésű, amelyben helyet kaptak többek között a szociális helységek, és a takarítószer tároló, és végül egy fedett száraziszap tároló. A szennyvíztelepről tisztított víz a Berettyó folyóba távozik. A kivitelező feladata volt emellett a létesítmény megvalósításához szükséges összes tervezési feladat elvégzése, a szükséges engedélyek beszerzése, a létesítmények megvalósítása első osztályú minőségben, valamint a próbaüzem lefolytatása. A beruházási szerződés összege nettó 300 millió forint, jótállási kötelezettsége a műszaki átadásra számított 24 hónap. Az építési beruházás keretében egy darab kompakt rakodó munkagép beszerzésére sor került 8 millió forint értékben. A projekt finanszírozása 100%-ban az Európai Unió magyar állam költségvetéséből és a társulat saját forrásából történik. Az elkészült szennyvízvezetési tisztítási projekt megvalósításának elsődleges célja, hogy a térségben levő települések szennyvizeinek ártalommentes elhelyezését hosszú távon megoldja, és ezáltal a talajvíz szennyezésének, a sérülékeny ivóvízi bázisok veszélyeztetésének megszűnését, valamint a Berettyó folyó vízminőségének védelmét szolgálja.